De az ága? Nagyon gyorsan. Az van kiírva, hogy bejárat, nem az, hogy De az ága? Nyitva van, az van, nyitva van. Bejárat arra, itt vagyunk. Ékések vagyunk. Lát, bejárat, itt a bejárat. Nem kijárat. Várj, az jött a bejárat. Nem a körül. Így? Hát nyitva van a bank, nem? Valaki nézze meg, hogy mikor nyit ez a bank. 8-tól 17:30-ig. Akkor van bejárat, ott kéne Csak bejutottak. Nyitva van a bank. sem, itt ezek úgy De intézik. hogy ki akar menni? Ja, ki akarnak jönni? Ja, kijárat. Jöttünk ügyet intézni. Videókamera legyen szíves venni. Nem az ága. Hogy nem megyek bejutni a bankba. Ha megvárjuk, hát én itt már az első, én vagyok az első, bocsássatok meg. Akkor ez nem igen. Azt De várjál, ott már bontanak. Hoppá, hoppá, ezt a bankot menekülnek. Bontják. Menekülnek ki a bankon. Nem a tenyerét szeretném fényképezni, hanem ahogy menekülnek. Itt olvasunk ki a tenyerétől. Tehát azt olvasom ki a tenyeréből, hogy hamarosan új lehet, hogy új kamerát tesznek föl. Ki akar jönni valaki, arra figyeljen, hogy nehogy személyességi szabadság megsértése legyen. Kiengedték szerencsére. Menjünk, jó? És nézd a kettő. Akkor menjünk mi is ketten. Meg van határozva, hogy hányra mehetünk be, nem? Meg van határozva, hogy hányra megvan, azt mondják, hogy ez a 25 Vigyázzon a pénzére, ezek ellopják magától. Ha beengedik, várjon. Kölcsönnek kérjen Intézése? nem hoztam De legalább tudjuk, hogy megvannak. Igen, mondom, mi van benne? Balog Istvánra vagytok, elment valahol? Ki? Balog István. Hát itt kéne, hogy legyen közelben. Csak érted, nem csak a sebiza hitelbe, azt mondják, hogy hívnak rendőrt. És nem hívtak. Nem hívtak rendőrt. Ott állunk, várjuk, hogy hívjanak rendőrt, és egyetlen rendőrt sem. Abszolút. Itt vége, igen, ebben, de menjünk a következőhöz.